Sziasztok! Sziasztok! A negyedik ászanánk következik, egyben az utolsó harcos póz, mégpedig a virabodrászana 3, azaz? Harcos 3-as. Így van, így van. A harcos 3-as póz nagyon-nagyon nagy lendületet, gyorsaságot biztosít a tudatunknak. Mivel ez is egy egyensúlyi gyakorlat, ezért nagyon jó hatással van az idegrendszerre, valamint nyújtja, lazítja a gerincoszlop alsó részét, valamint ez is ugye erősíti a szívet, a vérkeringésre nagyon jó hatással van, nagyon jó testtartásjavító, valamint erősíti ugyanúgy a bokát, lábszárat, csípő, medence területét. Jó? Na, ezt a virabodrászana 3-at, harcos 1-es, virabodrászana 1-es pózból vesszük fel. Ehhez gyere kérlek, állj a szőnyeget elejére. Jó? Akkor bal lábbal lépünk először hátra, fölvesszük a virabodrászana 1-et. Most nem zárod össze a két kezedet, tenyér egymás felé néz, a csípődet visszafordítod, medencédet középhelyzetbe, az előlévő lábad behajlítva. Itt is figyelsz, hogy a térded ne menjen a bokád elé, jó, hátul lévő lábad nyújtva, majd a felső testeddel előre döntesz, picit megtartod ezt a döntést, és innen áthelyezed a testsúlyodat az előlévő lábadra, és megemeled. Itt könnyítés, hogyha a fallal szemben állsz, akkor a két tenyeredet megtámasztod a falon, és fölveszed úgy a pózt. Jó, vagy pedig így, itt pedig arra figyelsz, hogy a medencédet fordítsd vissza, tehát a matrac irányába nézzen a medencét, és így megtartod. És hogyha nem akarsz támaszkodni a falon, akkor vagy megtartod így, de viszont még könnyíthetsz annyit, hogy a két kezedet behozod a mellkasod elé imatartásba, és így megtartod. Jó, majd innen finoman leengeded hátra a lábad, visszanyújtózol harcos 1-es pózba, de csak megnyújtózol, és a két tenyered egymás felé néz, majd leengeded a két kezedet, és visszalépsz előre, matrac elejére. Jó, másik oldalra is megmutatom. Én átjövök a másik oldalra, hogy szembe legyek, tehát hogy jól lásd. Utána ismét harcos 1-es pózban, csak jobb lábbal lépsz hátra, két kezeddel megnyújtózol, feltetővel is megnyújtózol föl, hátul lévő lábad nyújtva, előlévő lábadot behajlítod, térdedre figyelsz, hogy ne menjen a bokád elé, majd felső testeddel előre döntesz, megnyújtózol előre, közben ne felejts el lélegezni orrodon keresztül, puhán egyenletesen, és vagy így előre emelkedsz, vagy pedig falra támasztod a két tenyeredet, vagy pedig a mellkasod elé, majd lehozod a kezedet, de amíg előre dőlsz, addig nyújtózz meg előre, nyugodtan támaszkodj a falon, vagy könnyebbség, hogy lehozod a kezedet a mellkasod elé, arra figyelj, hogy a medencédet fordítsd vissza középre, a tartólábad legyen nyújtva, de picit behajlíthatod a térdedet, hogy ne feszüljön túl, és így megtartod, ha megemelt följebb a lábad, tekinted a matracon, és orrodon keresztül lélegzel puhán egyenletesen. Jó? Majd előre nyújtóztál, lassan hátra teszed a lábad, lábujjadra támaszkodsz, átgördülsz a talpadra, megnyújtózol föl, összezárod a két tenyeredet, lehozod a mellkasod elé, és a hátul lévő lábadból veszel egy lendületet, és visszalépsz a matracod elejére. Jó, ennyi volt a harcos 3-as póz. Ezt is gyakoroljátok, 10 légzésen keresztül próbáljátok megtartani, de nyugodtan segédeszközöket igénybe lehet venni, nyugodtan támaszkodja a két kezeddel a falhoz, nagy segítséget nyújt, és nagyon jó gyakorlást kívánok továbbra is nektek. És akkor jön Lili,
neki ez a póz nehéznek bizonyult, de a napi pozitív gondolattal itt van. Másikat választasz? Elég, ha az ember elhiszi, hogy léteznek angyalok, elég, ha szüksége van rá, és akkor megmutatkoznak és ragyognak, mint a hajnal első fényei. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Sziasztok! Sziasztok! Namaste. Namaste.